A minap gondolkodtam rajta, hogy mi a történelem. Szerintem tanítómestere az életnek. Inkább visszhangja a múltnak, tanulsága a jövőnek. De akkor mi a történelem? A választásra elsősorban annyit van szükség, hogy megkérdezzük a magyar dolgozó népet, jóvá hagyja-e az a lukat. Tisztuljon hát ki megfáradott kába fejünk. Öleljen újra szeretve a kar. Adjad meg sorsunk a magyar szíveknek, hogy megáldottak legyenek a napok. Legyenek hétfők, dolgos kedvek, és legyenek békés, szent vasárnapok. Először ismét felhangzott a nekünk oly kedves déli harangszó. A magyarországi események után a mai világ többé nem azonos a tegnapival. A bátorság és hősiesség elérhető közelségbe hozta a szabadságot. Föl fejedet, büszke lép, viselted a világ szégyenét, emelkedj magasban. Fölsejlik a mindenségben, s onnan többé ki nem mossa, sem vad vihar, sem kapzsi ár. Mert rajtad is beteljesült a költő jóslata, non omnis moriar. Nemzeti fény! Nemzeti fény! Az él! Menj ből az angyal! Menj sietve az üszkös, fagyos Budapestre! Oda, ahol az orosz tankok között hallgatnak a harangok. Találkoztak ők már néhányszor. A gyermek, a szamár, a pásztor. Ezt a földet választottam, ezt a napot úgy akartam. Ide hívott az élet, itt ér utol a végzet. Ezt a földet választottam, ezt a napot úgy akartam. Minden álmot, minden képet, minden arcot, minden szépet, jaj. Megátkozt, megégett, kis fejbe vár. Néha szeret, és néha bánt. Ezt a földet választottam, ezt a napot úgy akartam, bölcsöm is volt, sírom is lesz az élet, csak egy szép ígéret. Ezt a földet választottam, ezt a napot úgy akartam, minden álmot, minden képet, minden hangot, minden szépet. Fejbe vár. Néha szeret,